Nagy szeretettel üdvözlöm a Mobil Arena YouTube csatornájának nézőit. Ez itt Shenzhen, és ez konkrétan pedig a Honor központi épülete. Mellette van a szállásunk, és azért vagyunk itt, mert bemutatták a Robot Phone nevű telefont, ami itt van a kezemben, és most már egy ideje ismerkedem vele, és van vele tapasztalatom is, és szerintem egyértelmű, hogy miről szól ez a dolog. Ez egy olyan telefon, aminek a hátuljából ugye ki tud jönni egy gimbalos kamera, és ez bármikor vissza is lehet csukni ezt a kamerát, és akkor ugye egy hagyományos telefonod lesz, ami így néz ki. Na de, van egy csomó kérdés, és elvileg van egy csomó válaszom is. Először is az első kérdés az, hogy ez az egész dolog mire jó. Alapvetően az van, hogy a Honornál azt gondolták, hogy két legyet ütnek egy csapásra. Egyrészt csinálnak egy olyan megoldást, ami telefonban még eddig nem volt, gimbalos kamerát nem nagyon kínált még semmilyen másik cég telefonba egybeépítve, másrészt pedig ezt a kamerát arra is használják, hogy ennek a segítségével a mindenféle ilyen AI szolgáltatásaikat és funkciókat egy kicsit kiterjesztik, vagyis van benne itt a kínai piacon legalábbis egy olyan AI rendszer, a Yoyo, ami ugye nem csak a szokásos AI dolgokat tudja megcsinálni, hanem miután a kamerát ide-oda tudja forgatni a telefon tetején, ezért körül is tud helyetted nézni, látja a te éppen hangulatodat, ahhoz alkalmazkodik, és mindenféle ilyen apró, aranyos és néha hasznos dolgokat csinál a te segítségeddel, meg a te közreműködéseddel. Viszont ez ugye egy olyan rendszer, ami csak Kínában van, a kínai modellekre van fejlesztve, tehát a Yoyo és az egész robotfonnak ez az AI-os vonala, az alapvetően a kínai piacon értelmezhető. Nekünk szerintem, akik nem Kínában vagyunk, sokkal érdekesebb lenne az, hogy mit tud ez a gimbalos kamera, és a helyzet az, hogy azért mondom ezt feltételes módban, hogy sokkal érdekesebb lenne, mert a jelen szituáció az, hogy ezt a telefont Kínán kívül nem lehet megvásárolni. Két oka van ennek, egyrészt nagyon alacsony példányszámba készítik ezt a készüléket, tehát nincs is akkora gyártási volumen, ami lehetővé tenné, hogy a globális piacokon megjelenjen. Másrészt pedig nem is egy olcsó készülék, mert itt Kínában 10 000 yuant kérnek érte, ami ugye nyilván itt mások az adózási dolgok, meg ugye nincsen logisztikai költség sem annyi, de ha ez Kínán kívülre kijutna, akkor valószínűleg nem lenne egy olcsó termék. Ettől függetlenül azt gondolom, hogy lenne rá piac, mert mindazok az emberek, akik főleg tartalomkészítéssel foglalkoznak, és mondjuk Osmót használnak, vagy Insta360-at, azok lehet, hogy szívesen használnának egy ilyen megoldást is, mert ez rögtön a telefonnal egyben van építve, egyből lehet posztolni, meg egyébként csak kell két eszközt magaddal cipeljél. Szóval, hogy szerintem lenne piaca, csak az a gond, hogy nem csak azért alacsony a darabszám, mert csak a kínai piac van megcélozva, hanem azért is, mert ez egy annyira speciális termék, és annyira bonyolult volt a fejlesztése, és egyébként maga a rendszer is, ami benne van, az nem egy egyszerű dolog, hogy szerintem még a 10 000 yuanos áron is buknak, tehát a Honornak sem érdeke, hogy túl sokat adjon el belőle, mert akkor veszteséges lesz a sztori nagyon, hanem ez inkább egy ilyen demo, egy ilyen tech bemutató, meg egy alapvetően image termék, amivel a Honor szeretné mutatni azt, hogy mennyire innovatív és milyen jó ötleteik vannak, és valószínűleg lesz majd második generáció Robot Phone 2 néven, és ha minden jól megy, azt már úgy készítik el, hogy az már Kínán kívül is elérhető lesz. De ettől még érdekes, hogy hogyan működik. Na most a legfontosabb dolog, hogy ez attól függetlenül, hogy benne van ez a gimbalos megoldás, attól függetlenül ez egy, mondjuk azt, hogy egy kompakt telefon, vastagságát tekintve nem szuper vékony, de egyáltalán nem bántó. Nyilván ott, ahol van a behajtható kamera, ott egy picit vastagabb, de attól függetlenül, hogy ez benne van, még van benne egyébként ultraszéles meg zoom kamera is, 2,7-szeres zoom kameránk van, és egy 50 megapixeles ultraszélesünk, tehát hogy a teljes 3 szenzorod megvan. Ezen kívül van benne vezeték nélküli töltés, ami szintén helyet foglal, és van benne egy több mint 7000 mAh akkumulátor, mert ugye szilícium-karbon technológiával készül ez az aksi is, és még valami hűtés is bele kellett tenni, mert csak az, hogy ki van nyitva a gimbal és tartania kell a telefonnak egyenesen, már az elég sok energiát fogyaszt, és alapvetően melegszik is a termék. De sztereó hangszórókat kapott, van benne egy Snapdragon Elite Gen 5, ami a leggyorsabb chipset, amit most el lehet érni. Az alapmodell 12 GB RAM-mal és 512 GB belső tárhellyel jön, és alapvetően egy alumínium készülékházról van szó, ami titán benne,
az a gimbalt tartó mechanika, amiben van egy nagyon pici elektromotor, ami nem tudom hány nyomatékos, de hogy rettentő erős, és ugye tele van szenzorozva nyilván. Na most amikor használod, akkor az van, hogy használhatod úgy is, mint egy rendes telefont, egy rendes kamerával, van 3 látószöged, ebből a főkamera elég jó, és ebben az esetben, ha fotózol, videózol, akkor eléred mind a 3 látószöget. Ha viszont kihajtogatod a tetejéből ezt a gimbalt, és azt mondod neki, hogy szeretnéd használni a képességeit, akkor viszont a másik 2 kamera, ami egyébként neked opcióként itt van egyébként a hátlapon, azokra nem tudsz átváltani, mert ilyenkor csak a főkamerával, a gimbalos főkamerával tudsz fotót és videót csinálni. Ami jó pofa, hogy egy gombnyomással magad felé tudod fordítani, és akkor egyből a legjobb minőségű selfie-t el tudod készíteni, amit el tudsz képzelni. A helyzet az, hogy ezzel a telefonnal elég jó selfie videókat tudsz felvenni, hiszen azon, hogy egyrészt van egy bokeh effekt, amit szerintem láttok is, ha akarom, vagyis a hátteret elhomályosítja, tehát ilyen portré videókat egész jól csinál. Másrészt pedig hát ugye a legjobb minőségű kamerával csinálja az előlapi videót is. Ennek dacára van egy standard előlapi kamera is rajta, amit leginkább azért fogsz használni, mert azt szeretnéd, hogy azzal működjön mondjuk a 2D-s arcazonosítás, és hát ugye hosszú idő lenne, mire kihajtogatná magából a gimbalos kamerát. Szóval, hogy a hangot is most halljátok, egy relatív forgalmas shenzheni belvárosi utca mellett vagyok, mondjuk itt minden autó elektromos, szóval olyan nagyon sokat nem számít. Másrészt pedig, ami szintén jó pofa, hogy van egy csomó videómód benne, vagy gimbal mód, mert mindenféle módokon lehet állítani, hogy mihez alkalmazkodjon. Most ugye azt kapcsoltam, ami a dőlést küszöböli ki, van olyan, ami pont, hogy a másik irányú dőlést küszöböli ki, és természetesen van olyan, ami ilyen még a szokásosnál is jobban ilyen stabilizált dolog, és azzal lehet mindenféle ilyen sporttevékenységeket végezni. Most bekapcsoltam a Super Stabit, és itt, ha nem jön semmilyen robogós, akkor itt egy picit sétálok a kamerával. Ugye az van, hogy látszik, hogy tök lassan fordul azután, amit csinálok, tehát le van egy kicsit maradva, de hogy ilyen a Super Steady mód, és hát itt most tudok így ugrálni, és akkor ezt a minőségű felvételt csinálja. És nyilván ezt magad felé is tudod fordítani, illetve van egy ilyen virtuális joystick, amivel odaforgatod ezt a kamerát, ahol csak szeretnéd, és akkor olyan felvételt csinálsz, amilyet csak szeretnél. Valamint van benne ilyen karakterkövetés, tehát ha bekapcsolod, akkor egy embert ő követ is a tekintetével, vagyis a forgásával, és akkor mindig az az ember lesz fókuszban a videónál. Szóval van egy csomó jópofa dolog, amit egyébként általában ezek a gimbalos kamerák telefon nélkül is szoktak tudni képviselni. Szoftveres oldalról az az érdekes benne, hogy van benne egy nem csak az, hogy saját fejlesztésű ISP-jük van, ami a képfeldolgozásért felel, hanem a Honor partnerségre lépett az Arri nevű céggel, akik ugye ilyen filmes körökben mozognak és nagyon elismertek, és ennek az az eredménye, hogy szoftveres oldalról is elég rendesen meg van támogatva a cucc. Egyrészt tud log videókat csinálni, egy csomó Arri által fejlesztett lutot már felvétel közben rá lehet tenni, másrészt pedig log C3-ba is tud fölvenni, ami ugye az Arri-nak a saját szabványa, de az nyilván utómunkát igényel, tehát azt csak a profik fogják használni, ha egyáltalán ilyen telefont vásárolnak. Szóval, hogy az Arri dolgozott annak érdekében, hogy minél jobb minőségű videókat tudjál venni. Van egy csomó beállítás, van profi mód, van mindenféle mikrofonbeállítás, aminek nagyon örültem, hogy a változtatható és a fix framerate között tudsz kapcsolni, tehát egy csomó manapság tényleg menőnek számító videós képességekben erős okostelefonban nem tud kikapcsolni a változtatható framerate-et, hanem mindenképpen a telefon dönti el, hogy milyen FPS-be rögzít. Ilyen mondjuk az a Vivo X300 Ultra is, amivel ezt a videót veszem fel. Tehát ebből a szempontból is az látszik, hogy a Honornál valóban átgondolták azt, hogy mire van szükség egy ilyen jellegű készüléknél, és meg is tudták valósítani. Szóval azt mondom, hogy ez így korrekt. Persze van egy csomó kérdés, például az az egyik kérdés, hogy mi van akkor, hogyha leesik a telefon, miközben ki van nyitva a tetején a gimbal. Hát erre az a válasz, hogy nem mondták egyébként a bemutatón, de kipróbáltuk azóta, hogyha elkezded lejteni, akkor elkezdi magát becsukni. De most nyilván minél magasabbról esik le, annál nagyobb esélye van, hogy be tudja magát csukni, de ha csak egy ilyen
1 méter magasról csöppen le, akkor lehet, hogy pont úgy fog érkezni a telefon a felületre, hogy félig van csukva, nem biztos, hogy ez jót tesz, nincs ütésállósági tanúsítványa nyilvánvalóan, de vízállósági tanúsítványa viszont van, tehát kinyitott és becsukott ilyen plexi mellett is tudod a gimbalt használni, és elvileg esőben, és elvileg akkor nem lesz semmiféle problémája. Az eddigi tapasztalatok viszont olyan szempontból vegyesek, hogy tényleg irtózatosan melegszik. Tehát jó, most itt nincs szerencsénk, Shenzhenben iszonyú páratartalom van, és nagyon-nagyon magas hőmérséklet, de hát szerintem egy 10-15 percet videózgattam kültéren, amikor már kaptam az üzenetet a szoftvertől, hogy miután nagyon melegszik az egész rendszer, érdemes lenne visszacsuknom a gimbalt a helyére, és megvárni, míg kihűl. Tehát ez mindenképpen benne van a pakliba. Másrészt pedig, hát ugye ami még itt felmerült, mint szitu, hogy valószínűleg pont emiatt a melegedés miatt az általános sebességteszteken nem hoz olyan kiemelkedő eredményt. Ezeket nem mutogathatom meg, mert megkértek, hogy ezt most még nem mutasd meg, de higgyétek el, hogy egy kicsit alatta van a többi Snapdragon 8 Elite Gen 5-tel szerelt készüléknek, viszont ez a mindennapok során nem látszik. Van egy nagyon jó minőségű kijelzőnk, ami a Honor szerint 6500 literes fénysűrűségre képes. Most már hajlamos vagyok nekik elhinni, mert a Honor 600-aknál az a 6000 nit, amit mondtak, az tényleg ki is jött a telefonokból, tehát itt tényleg egy nagyon jó minőségű kijelzőnk van, és egy erős hardverünk, egy nagy akkumulátorunk és egy speciális hátlapunk. Szóval, ha így nézem, akkor ez egy kifejezetten érdekes készülék. Én azt gondolom, hogy a himi-humi AI izék nélkül is abszolút életképes lenne Kínán kívül is, de a Honornál viszont úgy érezték, hogy amíg az AI funkciókat nem tudják a nemzetközi piacra kiterjeszteni, addig a globális forgalmazását ennek a készüléknek nem csinálják meg, hanem majd a Robotphone 2-nek. Viszont ez egy fontos hír, hogy amikor lement a bemutatói Shenzhenben, akkor a végén elhangzott, hogy az Arri segítségével készített szoftveres megoldások vissza fognak köszönni a következő generációs Honor Magic 9-ekben is, tehát azok a videós képességek, amiket most a Robotphone-ban láttunk, azok megjelennek majd más Honor csúcsmodellekben is, sőt az a hír járja, hogy az videózási szempontból még jobb lesz, mint amit a Robotphone jelenleg biztosít, persze gimbal nélkül. Úgyhogy körülbelül ennyit érdemes gyorsban tudni erről a készülékről. Én szkeptikus voltam azzal kapcsolatban, hogy mennyire használnám, mennyire fog ezt tetszeni nekem, mennyire gondolom ezt egy jó ötletnek, de hogy most már egy fél napja a kezemben van, és mászkálok vele, meg videózgatok vele, azt gondolom, hogy van helye a piacon, látszik, hogy van benne innováció, nagyon félek tőle, hogy mennyire sérülékeny, nagyon félek tőle, hogy mennyire lesz tartós. Többek között annak a plexi üveglapnak az ide-oda csúsztatása, az mennyire lesz ilyen könnyű, mint most, maga az üveglap mennyire le fog majd esetleg egy kicsit karcolódni a jövőben, tehát hogy sok-sok olyan kérdésem van, amire a hosszú távú használat adhatna választ, ez nyilván most nem lehetőség, úgyhogy gyakorlatilag ezek inkább az első benyomásaim voltak a Honor Robotphone kapcsán. Ha úgy érzed, hogy nem volt ez egy haszontalan videó és nézni még hasonlóakat, akár innen Kínából, mert lesz még itt egy pár videó más témában, ami Kínában forog, akár egyéb telefonokról, és még valamilyen nem vagy feliratkozva, akkor itt az óriási lehetőség, hogy ezt pótold. Ha meg már ezt is feliratkozott állapotban nézted, akkor nagyon szépen köszönöm a belém fektetett bizalmat, tartsd meg jó szokásodat, és találkozunk nagyon hamarosan egy következő videóban. Sziasztok!